Az előző részben arról volt szó, milyen problémákat azonosított Heribert Illich a középkori történelemben. A szerző a nyugat-európai építészet történet rejtélyeit vette számba, és úgy találta, hogy például az áheni palotakápolna olyan fejlettségbeli ugrást képvisel, amelyet nem lehet másként megmagyarázni, csak ha ez a kápolna jóval később épült, mint eddig gondoltuk. Csak hogy az épület dokumentáltan jelentős szerepet játszott Európa atyjának, Nagy Károlynak az életében, vagyis az épülettel együtt az egész karolin korszak történelmi helyére is kétség vetül. Illich ennek a komoly történelmi anomáliának a megoldására egy komplett összeesküvés elméletet alkotott, de teóriája a jelenleg elfogadott történelmi időrendhez hasonlóan szintén gyenge lábakon áll, hiszen maga is felvet néhány olyan alapvető kérdést, amelyekre nem lehet megnyugtató választ adni. Honnan vettek az Illich által feltételezett időhamisítók egy teljesen új időszámítást, amit azelőtt soha senki nem használt, és amiben így egyáltalán nem voltak feljegyzett események? Vajon hogyan vették rá a krónikásokat birodalomszerte, sőt a határokon is túl, hogy feladják a bejáratott módszereiket, és mostantól egy teljesen új, ismeretlen, bizarr időszámítást használjanak? Hihető-e, hogy a megalkotott, de valójában sosem létezett évszázadokat egyszerűen feltöltötték random eseményekkel, személyiségekkel, népekkel és háborúkkal, kényük kedvük szerint? Hogy nem buktak le a csalással kortársaik előtt? Hiszen akárkik is vettek részt az összeesküvésben, bizonyára bőven akadtak ellenlábasaik, akiknek nyilván nem imponáltak a sosem volt történelmi tények, mondjuk mert őket és az őseiket rossz színben tüntetik fel. Amennyiben az Illich által felsorakoztatott, máig cáfolatlan építészeti bizonyítékok alapján beláttuk, hogy a középkor kronológiájában valóban jókora hibák vannak. Viszont az imént felsorolt, megválaszolatlan kérdések miatt elvetjük a német szerző által megfogalmazott, kitalált középkor elméletet, akkor milyen irányba induljunk el? Legjobb, ha összeesküvés elméletek helyett elsősorban a józanészre és a logikára hagyatkozunk. Először is teljesen logikus, hogy a mai univerzálisan alkalmazott időszámításunk bevezetése előtt, sőt egy darabig még azt követően is, többféle időszámítást használtak Európában egymással párhuzamosan. Az írástudók túlnyomó többsége eleve úgy tartotta számon az évek múlását, hogy egy esemény a helyi fejedelem uralkodásának hányadik évében történt, például Alfonz király trónra lépésének évében. Ez számukra bőven elegendő információ volt, a fontosabb eseményeket így is kielégítően el tudták helyezni az időben. Akkoriban nem sokan bíbelődtek évszámokkal, főleg a rendkívül hierarchikus egyházszervezet belső körein kívül. Ráadásul a korabeli közlekedési és kommunikációs viszonyok miatt még ez a pár krónikás sem igen ismerhette a kortársai életművét és az általuk alkalmazott kronológiákat. Azokat az eseményeket, amelyekről történetíróink tudomást szereztek, a saját évszámításuknak megfelelő datálással jegyezték fel, magáról a történésről pedig természetesen a világlátásuknak, ideológiájuknak megfelelően fogalmaztak. Ezek a szerzetesek nem igen számolgattak, egyszerűen a jól bejáratott időszámítási rendszerüket használták, azt, amelyet még a tanítómesterüktől vagy előjárójuktól sajátítottak el. Azon valószínűleg szintén nem sokat gondolkodtak, hogy az évszámításuk vajon honnan, kitől származhat eredetileg és mennyire megbízható. Persze az is igaz, hogy külső támpontok nélkül amúgy sem tudtak volna javítani, pontosítani rajta. Az a keresztény krónikás, aki szentül hitte, hogy korának eseményeit a Krisztus születésétől eltelt évek szerint szokta feljegyezni, szintén csak a ráhagyományozott évszámítást folytatta. Nem tudhatta, hogy az új szövetségi történések óta valójában mennyi idő telt el, hiszen egyszerűen csak követte a hagyományt. Ahogy a krónikások következetesen a rájuk hagyományozódott évszámítást használták, úgy a későbbi évszázadok szerzetes kompilátorai, akik a kolostor könyvtárában meglelt műveket egybeszerkesztve írták meg történelmi összegzéseiket, ők is a saját rendszerükben értelmezték a forrásaikban olvasott dátumokat, évszámokat. Feltehetőleg nem is tudták, hogy több más időszámítási rendszer létezik, illetve létezett korábban. Azonban, ha volt is a középkori kompilátorok között olyan, akiben felmerült ennek a lehetősége, és aki valamilyen módszerrel átváltotta a forrásaiban szereplő évszámokat a saját időszámítási rendszerébe, ő is elfelejtette feljegyezni ezeket a számításait, legalábbis senki nem olvasott hasonló átváltásokról. Tudjuk, hogy az ehhez szükséges tudományos gondolkodás és maga a kételkedés sem volt jellemző a középkorra.
A kompilátorok csak ritkán találkozhattak többféle, egymásnak ellentmondó, például különböző évszámításokat alkalmazó, ezért ugyanarra az eseményre eltérő évszámokat tartalmazó beszámolóval a régmúlt idők történelméről. Olyankor minden bizonnyal kiválasztották az egyik változatot, azt, amelyik jobban egyezett a meglévő történelmi ismereteikkel, a másik forrást pedig hibásnak tételezték, és figyelmen kívül hagyták, nem adták tovább. Ha pedig netán mindkét forrásukban megbíztak, jellemzően akkor sem akadtak fönn a kettő közötti ellentmondásokon. Több magyar krónikában is azt találjuk, hogy a szerzőik gond nélkül benne hagyták a kétféle datálást. Tisztelettudóan, változtatás nélkül továbbadták az utókornak az előttük járóktól kapott ismereteket, mintha nem is tűnt volna fel nekik az adatok között feszülő ellentmondás. Az egyházi embereknek nem illett kételkedniük abban, amit a könyvekben olvastak, és ez különösen igaz volt a reneszánsz előtti évszázadokra. Most Somlói István József Rekonstrukció című műve nyomán tekintsük át azokat a fontos időszámítási rendszereket, amelyek nagyon jelentős szerepet játszottak a mai kronológiánk kialakulásában. A keresztények eredeti időszámításának a csírái akár már néhány évvel vagy évtizeddel Krisztus halálát követően megjelenhettek egyik-másik keresztény gyülekezetben. A meggyőződésük szerint Jézus születésével egészen új világkorszak kezdődött. Létezett egy olyan időszámítás is, amelyet a keresztény kronológia kezdőpontja előtt 100 évvel indítottak, és amely az évszázadok során lassan egész Európában teret hódított. Ha az időben visszafelé követjük azoknak az eseményeknek a sorát, amelyeket ebben a rendszerben jegyeztek fel, akkor azt látjuk, hogy ez az időszámítás Pártriából indult el, ezért a szerző pártus időszámításként hivatkozik rá könyvében. A harmadik időszámításnak a kezdőpontja még a pártus rendszerénél is 45 évvel korábbi. A feljegyzéseket visszafelé követve azt találjuk, hogy ez a kronológiai rendszer a selyemút mentén haladva Közép-Ázsiából terjedt el. Somlói István József a türk időszámítás megnevezést használja rá. A pártus és a türk időszámítás indító eseményét nem tudjuk megállapítani, de feltehetőleg egy-egy jelentős uralkodó trónra lépése lehetett az. Az évszázadok során az egyes időszámítási rendszerek lassacskán egyre nagyobb szerepet kezdtek játszani, majd később fokról fokra eljelentéktelenedtek, és átadták helyüket egy másik rendszernek. Ahogy a Közel-Keleten és Európában az eredeti keresztény időszámítást nagyon lassan és a kor embere számára teljesen észrevétlenül felváltotta a pártus időszámítás, majd további évszázadok alatt a türk időszámítás, a régmúlt történései az idővonalon máshová kerültek. Mivel a szerzetesek a korábban egy másik időszámítási rendszerben keletkezett feljegyzéseket mindenféle átszámítás nélkül adták tovább, ezek a régi történések egy még távolabbi múltba süllyedtek vissza, vagyis tovább távolodtak az aktuális jelentől. Ez valójában azért történt így, mert a kereszténység origóját, Jézus születését az időben megelőzte a pártus időszámítás kezdőpontja, a türk kronológia pedig még annál is korábban indult. Nézzünk erre egy példát. 472-ben a keleti gótok megtámadták Noricum területét. Ezt a történést még az eredeti keresztény időszámítás szerint jegyezte fel a krónikás. Ha az említett feljegyzés jóval később egy olyan szerzetes kezébe került, aki, bár nem volt ennek tudatában, egész életében a pártus eredetű időszámítással dolgozott, sőt el sem tudott képzelni a saját rendszerén kívül másikat, akkor ő természetesen azt gondolhatta, hogy mivel most 772-t írunk, Noricum megtámadásának éppen 300 éve kellett történnie. Azonban az a valóságban mindössze 200 évvel az ő kora előtt esett meg. Ez a krónikás szentül hitte, hogy az aktuális 772-es évszám, amit oly gondosan számon tartott, és amivel korának fontos eseményeit datálta, az a kereszténység helyes évszámítása, vagyis úgy vélte, hogy Jézus 772 évvel korábban született. Egyáltalán nem kételkedett ebben, és még csak fel sem vetődött benne, hogy valóban 772-e a helyes évszám. Ha pedig forrásaiban olvasott egy 472-es évszámot, azt is ebben a rendszerben értelmezte. Miért is tett volna másként? Hiszen a feljegyzés készítője is keresztény volt, és ő is az Anno Domini időszámítást alkalmazta. Ha belegondolunk, az ókorra és a középkorra vonatkozó történelemszemléletünknek az alapja lényegében azóta is pontosan egy ilyesfajta hit.
A könyveinkben olvasott történelmi adatokat mi is elfogadjuk, és változtatás nélkül adjuk tovább a következő nemzedékeknek. Úgy teszünk, mintha elhinnénk, hogy a krónikások által pergamentre vetett évszámok helyesek voltak, sőt, továbbra is a mai évszámításunk koordináta rendszerében is helyesek. Esetleg azt hisszük, hogy valamikor régen, talán a középkor vége felé, a történészek már megtették a szükséges korrekciókat. Megnyugtató az a tudat, hogy valaha valakik már elvégezték ezt a nehéz munkát, amikor is gondosan kigyomlálták kronológiánkból a hibákat. Nagy kár, hogy ez a fajta felülvizsgálat, amit jóhiszeműen feltételezünk, valójában soha nem történt meg. A középkori krónikások eltérő évszámításokat használtak, ám a későbbi évszázadok történetírói, szerkesztői erről nem tudtak, vagy legalábbis nem vették ezt figyelembe, és a forrásaikban szereplő évszámokat a saját időszámításukban értelmezték és hagyományozták tovább. A történetírók eltérő vonatkozási rendszerei miatt az időrend automatikusan meghosszabbodott. Ez a valódi oka annak, hogy látszólag több idő választ el minket az ókori és a kora középkori eseményektől, mint amennyi a valóságban eltelt. A többféle évszámozás miatt ráadásul az egyidejű történések távol kerülhettek egymástól, az események sorrendje pedig sok esetben megfordult, ahogyan az az illusztráción is látható. Az áheni palotakápolna sem áll annyira régen, mint ezt a kavarodás miatt eddig gondoltuk. A fejlett építészeti tudást tükröző katedrálisokat valójában később építették fel, mint a kezdetleges technikával készült templomokat. Heribert Illich összeesküvés elméletével szemben a valóságban senki nem illesztett be az időrendbe üres évszázadokat, hogy aztán szabadon benépesítse ezt a virtuális időszakot a dinasztiája sosem létezett dicsőséges őseivel. Ilyesmi nem történt. Mindazonáltal, ismét csak Somlói István József Rekonstrukció című könyvére hivatkozva, volt a történelemben két olyan különleges időpont, melyekről joggal feltételezhető, hogy a nagyhatalmak vezetői valóban bele akarhattak nyúlni az időszámításba. Persze egyáltalán nem úgy, ahogyan azt Illich elképzelte. A sorozat következő részében erről a két érdekes időszakról lesz majd szó.